Sziasztok! Szeretettel üdvözöllek titeket, Szabó Anita vagyok, és ez a 141. podcast adásunk, amelynek az a címe, és az egyik témája, hogy visszaszámlálás kevesebb, mint 3 hét. Ugye kevesebb, mint 3 hét van az amerikai választásokig. Ö, Hát már eddig is sok minden történt itt. Szóval először Joe Biden indult ugye az elnökjelöltségen, Trump ellen, utána ő visszalépett, akkor utána most Kamala indul. A mai napig vannak olyan mendemondák, hogy még Kamalát is valaki lecseréli. Szóval sok a úgymond olyan jelentéktelen információ, ugye az elnökválasztások, vagyis a kampány alatt, mert mennek a ide-oda szócsaták, megy a valós, vélt, igaz, nem igaz. Szóval, hogy úgy gondolom, hogy ez is azt mutatja sajnos, hogy az amerikai emberek nagy része, nem mindenki, mert jó emberek ők is, de nagy része buta. Szóval, hogy olyan alacsony gondolkodási szinten kell, hogy Trump is beszéljen. Hogyha nem tudom, hallgattok ilyen YouTube-on, vagy ugye ott ilyen feliratos fordítóval lehet magyarul fordítani, akár interjúit, akár kampánybeszédét, rallikon, vagy bárhol, szóval, hogy olyan, szerintem egy ilyen 4-5 éves gyerek szintjén beszél. És ez sajnos azt jelzi az én szemléletemben, hogy nagyon nem értenek az amerikaiak semmit. Szóval se azt, hogy mi történik gazdaságilag, világszinten, ö, azt tudják, hogy nagyon nagy drágaság van. Azt tudják, hogy drága az üzemanyag. Azt tudják, hogy drága az élelmiszer, hogy infláció van. De onnantól kezdve már nem értenek semmit. És például, amikor egy interjúban beszélnek ugye az olajfúrás, ugye Amerikának annyi olaja van, és ezt Trump is elmondja a ralliain, hogy Amerika a világ leggazdagabb országa, ami az olajat illeti. Szóval több van Amerikában, mint az egész közel-keleten. Amerika el tudná látni, nem hogy Amerikát, hanem az egész világot olajjal, annyi olajuk van. És ugye a mély állam ezt hosszú-hosszú évtizedek óta nem hagyja fölhozni a felszínre, mert akkor ugye az amerikaiaknak jóval olcsóbb lenne, nem lenne indok a különböző közel-keleti háborúkra, nem kellene az afgán olaj, nem kellene az iraki olaj, és a többi, és a többi. Szóval, hogy Trump ugye ezeket vissza akarja hozni, szóval nem csak az amerikai gyártást, hanem az amerikai olaj kutak fúrását, és fel akarja virágoztatni az országot, de az emberek ilyen szinteken nem tudnak gondolkozni, hogy most mély állam, meg ők nem is tudják, mennyi olajuk van. Ők föl se tudják mérni azt, hogy mennyi olajuk van. Egyet tudnak, hogy drága az üzemanyag. És amikor egy interjúban Trump nagyon szóval az volt szerintem a politikus vagy államfő által valaha mondott legegyszerűsítebb mondata, amikor azt mondta, hogy hogyha olcsó üzemanyagot akartok, szavazzatok rám. Nem kell semmi más tudni, szavazzatok Trumpra. Na most ilyen szinten vannak sajnos az amerikai emberek többsége. Nem mindenki, mert amúgy nagyon sokan, szóval tényleg több millió ember tisztában van nagyon sok mindennel, de az átlag emberek számára, aki olyan szinten nem foglalkozik a politikával, hogy azt se tudja, kik az elnök jelöltek, meg mi az, hogy demokrata párt, meg republikánus párt, szóval azoknak ennyi kell, hogy olcsóbb lesz az üzemanyag, olcsóbb lesz az élelmiszer,
nem lesz megadóztatva a borravaló, szóval, hogy ilyen nagyon leegyszerűsített mondatokba beszél többnyire a Trump. A Kamala azt hagyjuk, hogy beszél, mert hogyha valaki meghallgat egy interjúját, akkor hogy összefüggéstelenül, össze-vissza hablatyol. Szóval, hogy én tényleg próbáltam meghallgatni pár interjúját, értelmetlen, szóval elkezd egy mondatot, folytatja egy másikkal, folytatja egy harmadikkal, egy negyedikkel, és egyiknek sincs semmi köze az egyikhez, és az, amit elkezdett, már nem is emlékszik az ember, hogy mivel kezdte el, meg hát a kérdésre a válasz az hol van. Szóval, hogy ö, vagy most a minap, pont tegnap előtt volt megint egy interjúja a Fox TV csatornás egyik műsorvezetővel, és ott a Fox TV csatornás bemondó konkrétan rákérdez, hogy hát az ön alelnöksége alatt, az elmúlt 3,5 évben, amíg ön volt az alelnök, így és így konkrét számokkal mondja, hogy mennyire romlott az életszínvonala ugye az embereknek. És akkor az volt a válasz, Kamalának az volt a válasza, hogy és Donald Trump indul az elnökválasztásokon. Mi van? Mi köze ahhoz, hogy ő milyen munkát végzett az elmúlt 3,5 évben, ahhoz, hogy Donald Trump indul a választásokon? Nagyon érdekes, hogy például átlag embereket, utcán járókelőket megszólítanak, és megkérdezik tőlük, hogy kire fognak szavazni. És akkor mondja az egyik, hogy Kamala, mondja a másik, hogy Trump, ki kire szavaz, ugye? És akkor utána megkérdezik tőlük, hogy de miért? És azok az emberek, legyen nő vagy férfi, mindegy, de akik Kamalára szavaznak, azok azt a miértre az a válaszuk, hogy azért, hogy legyen először egy női elnökünk. Akik meg azt mondják, hogy Trumpra szavaznak, azok meg konkrétan meg tudják mondani, hogy azért, mert le fogja zárni a határat, azért, mert megállítja a drogcsempészetet, a gyerekkereskedelmet, a migránsokat, az inflációt, a gyártásunkat, munkahelyeket fog teremteni. Szóval sorolnak azért konkrétabb dolgokat, mint az, hogy női elnököt akarunk. Szóval az egész egy ilyen kabarénak is mondható. Én nem nevezném egy nagyon magas intellektuális szintnek a jelenlegi amerikai elnökválasztást. Amúgy nem is erről szól, hogy ki mennyire tájékozott, ki mennyire mit tud, meg mennyire olvasott. Nem erről szól. Itt 2020-ban se erről szólt. Ugye elcsalták a választásokat 2020-ba, ezt mai napig zajlanak a perek, ugye ö, Benson, Benson fivérek, most nem emlékszem pontosan, de ugye nekik a perük is zajlik, szóval az is nincs lezárva, és még annak is lehet jelentősége, ugye ők a három fivér, akik beperelték gyakorlatilag az amerikai kongresszusi kongresszusi tagokat, szenátorokat, minisztereket, gyakorlatilag az egész amerikai hivatalos létszámnak a 80%-át hazaárulásért és más egyéb vádakkal, és még mindig nincs lezárva az az ügy. Szóval, ami azon alapszik, hogy ugye választási csalás történt, ugye 2020-ban, és hogy azok a politikusok állami szinteken is, és kormányszinteken is, akik jóvá hagyták ezeket a szavazatokat, ahol halott emberek szavaztak, duplán, triplán volt, aki 14-szer szavazott, szóval, hogy ezeket mind jóvá hagyták, legalizálták, és hogy ez Amerika népe ellen zajlott, gyakorlatilag ez a külső, vagy inkább belső támadás, szóval, hogy ezzel hazaárulást követtek el az amerikai emberek ellen. Na de az, hogy mi lesz a választások eredménye, három dolog történhet. Az egyik az, hogy Trump nyer. Amit én most akkor úgy mondom, hogy a valóságban biztos, hogy
nagyon nagy többségi szavazata van. Szóval szerintem az amerikai szavazóknak a 80-85%-a őrá fog szavazni a valóságban. Azt, hogy ezt hogy csalják el, az már egy másik kérdés, meg mennyit számítanak be, meg hogy számítanak be, mert azért most látni lehetett az elmúlt hetekben, hogy egy-két állam, Arizona, meg Georgia, meg különböző államokba veszik le, újra frissítik a szavazói listát, mármint azoknak a listáját, szóval állampolgárok listáját, akik jogosultak szavazni, és ezek a listák ma ö, több ezer emberrel rövidebbek, szóval kevesebb szavazó van egy adott államban, mint 2 héttel ezelőtt, mert ugye levették a listáról azokat, akik már meghaltak, azok, akik börtönbe kerültek, azok, akik, szóval külön, meg akik duplán voltak nyilván tartva, meg a mindenféle ilyen dolgokat. Na de ez egy-két államba, egy-két városba, szóval, hogy ez azért az egész országra nem jellemző. Igazából 7 állam fogja eldönteni, hogy Trump nyere vagy nem, és jelenállás szerint az összes mindenféle fajta kutatás, pólok, meg számítások, meg becslések, meg minden alapján Trump nyerésre áll. Szóval magasan. Egy-két állam van, ahol nem áll nyerésre, de összességében annak nincs olyan jelentősége, mivel összességében nyerésre áll. Szóval, hogyha azt mondom, hogy mit gondolok, ki fog nyerni, a valóság biztos azt fogja mutatni, hogy Trump fog nyerni, mert az emberek többsége Trumpra fog szavazni, elege van a demokratákból, elege van a gender, mindenféle nemi átalakító műtétekből, elegük van az embereknek, ugye volt egy olimpiánk idén, elegük van az amerikai embereknek, hogy a női sportágakba fiúnak született és magukat átavanzsált ö, emberek sportolnak a nőkkel, szóval, hogy nagyon sok mindenből az amerikaiaknak is elegük van, és az az álláspontjuk, hogy ők Trumpra fognak szavazni, nem csak azért, mert hogy mit ígér, hanem azért is, hogy amikor ő volt idézőjelben ugye az elnökségen, amikor konkrétan ő volt, azóta is ő az elnök, de amikor hivatalosan ő volt az elnök, akkor az emberek jobban éltek. Olcsóbb volt az üzemanyag, olcsóbb volt az élelmiszer, nem volt akkora káosz, ő nem indított el egy ország ellen se háborút, amióta Biden van, azóta elindult ugye az ukrán háború, akkor az izraeli háború, szóval, hogy ö, az emberek nem csak azt hiszik, hogy ő mit ígér és mit fog tenni, hanem arra is emlékeznek még, hogy 4 évvel ezelőtt hogyan éltek, milyen a munkájuk volt, milyen munkájuk, stb. Mennyi volt a kiadásuk a bevételükhöz képest, és stb. Szóval szerintem az átlag emberek Amerikába saját bőrükön érzik, hogy ma rosszabb az élet, mint 4 évvel ezelőtt. Ez persze elmondható minden országra, Magyarországon is ugyanez a tendencia, meg Európában is, de mint ahogy szoktam mondani, minden Amerikából indul. Szóval ami ott elindul, az átjön Európába, és utána minket is utolér. De hogy nyerni fog-e, nem gondolom. Nem gondolom, hogy őt így rögtön november 5-én, ugye november 5-én lesznek a választások, hogy őt november 5-én kihozzák győztesnek. Van egy másik lehetőség, hogy a Kamala nyer, és akkor láthatunk még 4 évet ebből a hegemóniából. Az úgy gondolom, hogy még fájdalmasabb lesz. Nem csak az amerikaiaknak, hanem az egész világnak. Szóval az akkor aztán tényleg összeteheti a világ a 2 kezét, és elkezdhet imádkozni. És nem azért, mert atomháború lesz, nem azért, hanem mert olyan kemény, kőkemény, diktatórikus rendszer jön, amit utána, ami visszafordíthatatlan. Szóval ezt Trump is elmondja, Elon Musk is elmondja, hogy ennek a választásnak sorsdöntő szerepe van
ha nem nyer Trump, akkor ez lesz Amerikában az utolsó választás. Mert onnantól kezdve a választási törvényeket is megmódosítják, onnantól kezdve gyakorlatilag hasonló sztori van, nem? Emlékeztek, ugye Magyarországon is ez megtörtént, hogy kétharmaddal nyert a eh, urunk és mindenhatónk, és megmódosították. Az alkotmány már nem alkotmány, hanem alaptörvény. A választási törvényt teljes mértékben megmódosították Magyarországon. Mindent, szóval visszafordíthatatlan törvényileg. És ugyanerre készül Kamala is, hogy az alkotmányba is bele akar nyúlni, és onnantól kezdve az amerikaiaknak tényleg nem lesz még csak reményük se arra, hogy ezt ami felé haladunk folyamat, hogy azt vissza lehessen fordítani. Az amerikaiaknak tényleg most van egy esélyük fölébredni, összefogni, kiállni az igazságért, a hazáért, az akármiért, és Donald Trumpra szavazni, de nem gondolom, hogy Kamala nyerne. Én azt gondolom, és erről már az egyik podcastembe tettem egy említést, hogy szerintem valamilyen döntetlen állást fognak kihozni. És bizonyos államokban lehet, hogy újraszavazás lesz, vagy az összes államban, szóval valami ott megállítja majd a levegőt, szóval az emberek, szóval polgárháborút nem generálhatnak, mert abba beleroskad Amerika. Kamala nem nyerhet, de Trumpot se fogják rögtön kihozni nyertesnek, ugyanis én mindig azt mondtam az elmúlt 4 évben most már, hogy Trump nem fog addig visszatérni, amíg nem történt meg a gazdasági pénzügyi összeomlás. Szóval Trump nem fog úgy elnökséget vinni hivatalosan, publikusan, nyilvánosan, hogy az ő kormányzása alatt dől be a dollár, vagy az ő kormányzása alatt dől be a bankrendszer. Szóval, hogy nem, mert ő neki ebben a történelmi pillanatokban nem az a szerepe, hogy valamit bedöntsön, hanem pont az a szerepe, hogy újjáépítsen. Egész életében amúgy az volt az ő szerepe, hogy épített, építész. Szóval New Yorkba rengeteg felhőkarcoló neki köszönhető, és hogyha ilyen átvitt értelembe tekintünk rá, akkor nem a romboló szerepét játszotta egész életében, hanem az építőjét. Na most benne van még persze az is a pakliban, hogy november 5-én lesz egy ilyen döntetlen, hogy nem fogják tudni eldönteni, hogy ki nyert, ki nem nyert, hogy nyert, mint nyert, és akkor ebből kifolyólag, mert ugye azt ugye tudjuk, hogy a hírek, ez is egy akkora abszurd, de mindegy, így alakították ki annó a tőzsdét, hogy a hírek óriási hatással vannak a tőzsdére, a részvényekre, óriási hatással vannak a devizanemekre. Szóval, hogy lehet, hogy ezek a hírek, a bizonytalanság, a jövőbe való bizonytalanság, hogy nem lehet tudni, hogy ki az Amerikai Egyesült Államok elnöke, az meginoktatja a tőzsdét, vagy a dollárt, vagy az akármit. Szóval, hogy még ott november-decemberbe elindulhat ez a nagy összeomlás, és akkor jön a január 5-e, amiről nagyon sokan fölkapták, szóval ilyen anonok, meg hazafiak, meg különböző hírforrás, vadászó emberek, mindenki fölkapta ezt a hírt, hogy volt most minap egy beszéde a Trumpnak, és ott a színpadon álltak mellette 2 nő, és valamiről beszélgettek, és akkor föltették neki azt hiszem azt a kérdést, hogy valami a választásokkal kapcsolatban. De a lényeg, hogy a válasz az volt, hogy ha minden a terv szerint halad, és mindenki elmegy szavazni, és január 5-én mindenki elmegy szavazni, és akkor ott megállt, hogy január 5-én, ha mindenki elmegy szavazni, megállt, ránézett a közönségre, azt mondja, hát igen, mert most már
a szavazás egy hónappal előbb is lehet szavazni, egy hónappal később is lehet szavazni. Most már nincs időintervalluma a szavazás dátumának, de ezt is meg fogjuk változtatni, mert egy napon lesz csak a szavazás, és akkor így kimosta magát. De gyakorlatilag sokan azt gondolják, hogy elszólta magát, hogy január 5-én, ha mindenki elmegy szavazni. De ez nem egy elszólás. Vagyis a szemfüleseknek elszólás volt, az átlagembereknek meg nem elszólás, hanem egy tudatos, felépített, úgymond kis puzzle darabka, mert ugye január 5-én nincs semmilyen választás. Mindenki tudja, hogy a választások napja november 5-e van, de azt is lehet tudni, hogy nagyon sok államba, mivel saját maguk hozzák a törvényeiket, a választási törvényeiket a különböző államok, ezért van, akinek már megengedett, hogy még november 5 előtt szavazzon, van, akinek megengedett, hogy november 5 után szavazzon, akkor a külföldön tartózkodó katonák, meg a külföldön tartózkodó amerikaiaknak a szavazata is később érkezik be, akkor, szóval, hogy egy ilyen katyvasz alakult ki 2020-ban a választási nappal, mert régen úgy volt a választás, ahogy minden normális civilizált országban, hogy egy nap van reggeltől estig, lehet menni, és akkor még a levélszavazatok is beérkeznek, de azok már előbb beérkeznek értelemszerűen. Szóval most meg egy ilyen katyvasz van, és ezzel a katyvasszal kapcsolatban hivatkozott arra, hogy hát ő azért mondta csak a január 5-öt, mert hogy ma már bármit meg lehet csinálni, akár január 5-én is lehet menni szavazni. Közben azért van a január 5-ének is egy jelentősége, mert ugye január 6-ai dátum, az a nap volt, 4 évvel ezelőtt is, amikor ugye a kongresszusban a Pence alelnök jóvá hagyta az elcsalt hamis szavazatokat. Na most január 6-ai botrány, az a mai napig ugye téma, hogy ott január 6-án ki volt a felelős és mi, az is egy beépített művelet volt az egész. Voltak átlag emberek, akik valóban megsínlették azt a balhét, de hogy ebből a január 5-i elszólásából arra lehet következtetni, hogy január 5-én lesz valamilyen szavazás Amerikába. És akkor így most már kezd összeállni, legalábbis az én fejemben a kép, hogy több a valószínűsége annak, hogy november 5-én nem fog nyerni se a Trump, se a Kamala, egy teljes bizonytalanság fog kialakulni Amerikába, és ez hatással lesz az egész világtőzsdére, a dollárra, a gazdaságra, a politikára, ö, zavargásokat is okozhat, de mégsem polgárháború szintű zavargásokat, és akkor január 5-én lehet csinálnak még egy újra utóválasztást. Szóval a mai világban mindent meg lehet csinálni. Még azt is, amiről most nem beszélünk, amire nem is gondolunk, még azt is. Nincs olyan, hogy jaj, de hát azt nem lehet. Hát de, meg lehet módosítani Magyarországon egy alkotmányt, meg lehet változtatni egy választás napját Amerikában, szóval, hogy érdekes, mert én megmondom őszintén, szívem szerint azt szeretném, hogy a Trump minél előbb visszajönne, és itt rendet rakna már, nem csak ott Amerikában, hanem az egész világba, de valahogy én mégis az érzés nagyon erős bennem, hogy addig, amíg nem omlik össze a rendszer, amíg nincs egy teljes tőzsdei krach, addig nem fog visszajönni. Mert ő megmondta már a 2020-as választások alatt, hogyha Biden nyer, a tőzsde összeomlik. És ez a tőzsdei összeomlás, ez ugye idén volt egy hulláma, hogy nagyon elindult az össze a szeptember tájékán, azt hiszem, vagy nem szeptember, bocsánat, nyáron. Volt egy olyan, hogy nagyon nagyot zuhant, elkezdett zuhanni a tőzsde, és akkor azt hittük mindannyian, hogy na most, de mégiscsak megállt az a nagy zuhanás. Ö, Meglátjuk, meglátjuk. Szerintem már
a választások előtt ebben a két és fél hétben nem lesz semmilyen nagy balhé. Hát, hogy a választások után meg mi lesz, az attól függ, hogy mi lesz az eredmény, ugye? De nem gondolom, hogy Kamala nyer, nem gondol, mert akkor óriási nagy fölháborodás lenne. Szóval azért a szavazóknak tényleg több mint a 80%-a az Trump párti. Azt már nem tudják eljátszani, amit 4 évvel ezelőtt. Most már a különböző vírusok, meg egyéb fertőzések se fognak beleszólni valószínű a választásba, bár ki tudja. Szóval, hogy most Tucker Carlson szavaival éljek, hát még van 3 hét a választásig, hát ezt nem lehet tudni, hogy addig még mi lesz. Hát bármi történhet. Szóval bármi történhet még az elkövetkezendő napokban. De az biztos, hogy Amerikában ö, ö, nagyon nagy Trump pártiság van. Nagyon várják vissza. Aki 4 évvel ezelőtt nem rászavazott, rengeteg új szavazója van, sőt, nagyon sok demokrata szavazója van, akik demokrata szavazók voltak egy életen át, nagyon sokan most Trump szavazók lesznek. Ez annak is köszönhető, hogy a Robert Kennedy Jr. is beállt ugye a ö, Trump csapatba, meg van egy-két demokrata politikus, aki szintén demokrataként arra buzdítja az ő követőit, hogy Trumpra szavazzanak. Úgyhogy ez egy csiki-csuki helyzet, mert meg kell történni a nagy összeomlásnak, hogy utána Trump színre tudjon lépni. Annyit mondott még, ami engem személy szerint frusztrált, hogy miért kell ilyenekről egyáltalán beszélni. De azt mondta, hogy ha ezen a választásokon nem nyer, akkor a következő 2028-as választásokon már nem fog indulni. Szóval akkor mégiscsak itt és most van az ideje, hogy akkor valamit most már csináljanak a fehér kalaposok. Apropó fehér kalaposok, sokan azt mondják, hogy Orbán is fehér kalapos, biztos, hogy nem fehér kalapos Orbán Viktor. Én úgy gondolom, hogy ennél az embernél mindig az volt a mérvadó végső soron, hogy nem az, amit mondott, hanem amit csinált. És amit csinál, az homlok egyenest ellenkezik annak, amit mond. És nagyon jó dolgokat mond. Szóval nagyon sok mindenben azt mondom, hogy még én is igazat adok neki, pedig még egyszer jelzem, már sokszor elmondtam, nem vagyok se jobboldali, se baloldali, se közép, se szélső, se semmilyen. Én úgy gondolom, hogy minden politikus Magyarországon ugyanaz a kategória, de mond igazakat Orbán Viktor, és volt most egy olyan pillanata itt az elmúlt napokban, amikor nagyon nagy igazságot mondott. Hozzá kell tenni, én erre úgy tekintek, szóval, hogy Orbán mond valami, most például ugye az európai parlamenti vitájában, amikor Ursulával vitatkozott. Én erre úgy tekintek, hogy ott van két színész, és eljátsza a szerepét, és jót vitáznak egyiknek igaza van, másiknak nem, az egyik gonosz, a másik nem, de igazából színjáték az egész. És figyelemelterelés is, mert hogy megint ezzel kell, hogy foglalkozzanak a magyar emberek, hogy az oroszok, hogy orosz ellenesek legyünk. Na, kezdjük ott, hogy akkor most megint bele lépek ebbe a témába, az orosz pártiság, orosz ellenesség. Oroszország Magyarországnak soha nem ártott. Jó? Szóval ez pont. Lehet vitatkozni, lehet másképp mondani, Oroszország Magyarországnak soha nem ártott. Oroszország, tovább megyek, egyetlen egy európai országnak sem ártott soha. Jó? Szóval erről is lehet vitatkozni, de ez szerintem olyan világos, mint a napfény. Szóval
nagyon sokan mondják azt, hogy ugye magyar politikusok, magyar elemzők, magyar nagyon okos emberek, meg olyanok is, akik ott voltak, átélték, stb., hogy 56-ban megszálltak minket az oroszok, és ma orosz megszállás alatt voltunk. Könyörgöm, annyira ki van facsarva, forgatva ez az 56, amennyire csak lehet. És most is ezt használják föl Magyarországon, hogy visszahozzák az 56-ot, és visszahozzák az 56 témáját, pláne most október 23-a előtt, ez mindig nagyon aktuális téma, és próbálják az emberekbe szítani, és még mélyebbre ültetni az orosz ellenességet. Pedig az oroszok, de ne beszéljünk az oroszokról, beszéljünk arról, hogy bármilyen ország megszáll egy másik országot. Most mindegy, hogy orosz, vagy kínai, vagy török, vagy akármi, az egyik ország megszállja a másik országot. Akkor van a megszálló, és van a megszállott. Amikor egy ország megszáll egy másik országot, akkor ott kész. Az ország megszűnik úgymond szuverén lenni. Szóval ott nem az van, amit mondjuk Oroszország megszállta Magyarországot, és akkor Magyarországon nem az van, amit a magyarok akarnak, hanem ott kőkemény orosz diktatúra van, hogyha Oroszország tényleg megszállja Magyarországot. Na de Magyarországon ilyen soha nem volt. Szóval nem lehet azt mondani, hogy megszállták Magyarországot az oroszok, se 56-ban, se másmikor, mert meghagyták a nyelvünket, meghagyták a kultúránkat, meghagyták a szokásainkat, a népszokásainkat, a népviseletünket, a konyhánkat, a zenénket, mindent meghagytak, semmi nem volt rákényszerítve. Jaj, oroszul kellett kötelezően tanulni az iskolába. Jaj, igen, most meg angolul kell kötelezően tanulni az iskolába. Hát most szóval, hogy bocsánat, ez nem megszállás. Megszállás, amikor elveszik egy népnek az identitását, és onnantól kezdve az a nép megszűnik létezni. Nem tud érvényesülni a saját maga formájába. De tovább megyek. Nem, hogy elvettek tőlünk az oroszok, hanem még adtak is, mert gyárakat építettek, metrót építettek, és nagyon sok mindenbe segítettek fölemelkedni a magyaroknak. Még jobbat mondok, hogyha 56-ban nem jönnek be az oroszok, akkor ma Magyarország nem olyan, amilyen. Én tudom, hogy semmi sem tökéletes, meg akkor se volt tökéletes, meg most se tökéletes. De ma Magyarország az embereknek a mentalitása még mindig magasabb erkölcsi szinten van, mint egy Németország, mint egy Franciaország, mint egy Olaszország, egy Nagy-Britannia. Az erkölcsi szintünk nekünk magasabb. És ez bocsánat, de annak köszönhető, hogy nagyon sokáig itt voltak az oroszok. Mert hogyha nem lettek volna itt az oroszok, akkor előbb bejött volna a nyugati áramlat, a nyugati kultúra, a nyugati szemlélet, a nyugati egyneműség, a nyugati gendermódosítás, meg nemi átalakító műtétek, meg a gyerekek majd eldöntik, hogy fiúk-e vagy lányok, meg hogy kikkel akarnak egyesülni, és ugye a legújabb mizéria, ami nyugatról jön, egészen Kaliforniából, az az, hogy a pedofília az már nem is pedofília, hanem az gyermekszeretet. És ezt mind be tudták már volna hozni nagyon régen Magyarországra, ha nem lettek volna itt nagyon sokáig az oroszok. De menjünk tovább akkor ebben a témában. Orosz gáz. Ugye? Magyarország idézőjelbe függ az orosz gáztól. Mert ugye mi nem tudjuk honnan beszerezni, és akkor mi az oroszoktól vesszük a gázat. Bocsánat, mi ezzel a probléma? Bárki írja le nekem. Mi a probléma azzal, hogy Magyarország évtizedek óta, vagy nem is tudom hány éve, orosz gázzal fűt? Hogy a magyar emberek nem fagynak meg télen, mert orosz gázt használnak. Mi ezzel a probléma? Mi ebben a rossz? Mi ebben a hátrány? Akár az oroszoknak, akár a magyaroknak. Soha semmilyen hátrány nem volt. Most lett hátrány, ugyanis a európai parlamentben az Ursula felszólalt, és mondott egy beszédet, ahol elmondta, hogy minden Európai Uniós tagállam elhatárolódott az orosz nyersanyagtól, szóval gáz, olaj, stb.,
kivéve egyetlen egy országot, Magyarországot, amit Orbán Viktor vezet, és hogy ez orosz barátság, és ezt meg kell állítani, és stb. Stb. Erre Orbán Viktor reagált, és jó beolvasott Ursulának. Mert azt mondta, hogy oké, miért nem arról beszélünk, most nem szó szerint idézem, de meg lehet nézni a videót, szerintem ez egy nagyon jó frappáns beszólása volt, és nagyon jól oda mondta Ursula néninek, hogy miért arról beszélünk, hogy Magyarország orosz gázt használ. Miért nem arról beszélünk, hogy az Európai Unió is orosz gázt használ. Csak most nem egyenesen Oroszországból veszi meg, hanem Törökország, India, stb. Különböző országokból. Jóval drágábban veszi meg, és a háború kezdete óta jóval többet vesz. Szóval ugyanazt használja Európa is. Európa Oroszország nélkül nem létezik, és ezt megmondták az orosz, ugye Medvegyev is, a volt elnök, a különböző politikusok is, hogy nincs Európa Oroszország nélkül. És ezt nem értem, hogy miért kell Magyarországból, a magyar emberekből orosz ellenes, ellenes szemléletű embereket generálni, miért kell szítani, miért kell cukkolni a magyar népet, amikor soha semmi probléma azzal nem volt egyetlen egy magyar embernek se. Még aki utálja, gyűlöli az oroszokat, az is az orosz gázzal fűtött. És az is az orosz metrón utazott, és az is sorolhatni, sorolhatni. Szóval, hogy még a Magyarországon élő orosz gyűlölő emberek is kamatoznak és élvezik az előnyeit az orosz dolgoknak, jó? Szóval fantasztikus, és nagyon sajnálatos ugyanakkor, hogy ezt az egész témát, hogy ugye most, mivel Oroszország megtámadta Ukrajnát, szóval, hogy csak próbáljatok megkövetni, jó? Egy ilyen láncolatot levezetek. Ez a nyugati propaganda duma, amit mondanak. Oroszország megtámadta Ukrajnát, ezért Európa összefog Ukrajna mellett, mert Ukrajnát támogatjuk, mert Ukrajnát mindent pénzelünk, mindent adunk Ukrajnának, kinyaljuk a balagát is, és ezért mi elutasítjuk az orosz gázt, az orosz olajat, és nekünk nem kell az, és nem vesszük meg, és szankciókat szabunk Oroszországra, és mi majd beintünk Oroszországnak, és Magyarország is tegye ugyanezt, és Magyarország se fűtsön orosz gázzal, és Magyarország... És akkor jönnek azok a magyar elemzők, nem fogok neveket mondani, meg gusztustalan, úgy nem, komolyan mondom, ritkán van, hogy valamit nem bírok hallgatni, nem bírom hallgatni a magyar elemzőket, akik elemzik az Orbán Ursula európai parlamenti vitájukat, amikor 100%-ig Orbánnak vagy Orbán színésznek volt igaza, abban, amit mondott, és nem Ursulának. Mi a probléma a magyar gázzal? Miért probléma, vagy az orosz gázzal? Miért probléma az, hogy Magyarországnak van biztos gázforrása? Ez soha nem volt amúgy probléma, ez csak most lett, mert az Európai Unió most úgy gondolja, hogy most akkor szankcionálja Oroszországot, de nem Oroszországot szankcionálja valójában, mert valójában ugyanazt a nyersanyagot veszi meg, csak Indián keresztül, meg más országokon keresztül. Szóval, és az emberek elhiszik ezeknek az elemzőknek, hogy Orbán Viktor micsoda és hogy szembeszáll az Európai Unióval, és nekünk Európa Unió mellett kell állni. Bocsánat, akkor teljesen elveszítjük a szuverenitásunkat, hogyha mi mindent úgy fogunk csinálni, ahogy Ursula mondja, akkor semmiben nem lesz saját döntési jogunk, és tényleg egy megszállott ország leszünk, ahol az EU diktál nekünk. Na, és akkor arról beszélünk közben, az elemzők ugye arról beszélnek, hogy orosz megszállás, meg fölhozzák ezeket a témát, meg hogyha Oroszország megszállná Magyarországot, könyörgöm, miért kell ilyenekről beszélni? Miért szállná meg Oroszország Magyarországot? Oroszország egyetlen egy országot soha nem szállt meg. Oroszország jelenleg is, amit Ukrajnába folytat, különleges, vagy speciális
katonai műveleteket, az nem megszállta, meg nem megtámadta, hanem ott olyan biolaborokat semmisítenek meg, amiről hallgat az egész Európai Unió, és hallgat Amerika is, csak a Pentagon honlapján találhatóak meg, az a 42 biolabor, amit Amerika üzemeltetett ugye Ukrajna területén, és azok konkrétan arra lettek létrehozva, hogy olyan vírusokat, olyan vegyi anyagokat hozzanak létre, amivel különböző népcsoportokat ki lehet írtani, köztük a szláv népcsoportokat. És ez az orosz hírekben, az orosz sajtóban, az orosz médiában ez elhangzik, Putyin szájából is. De ugye Magyarországon, meg Európai Unióba betiltjuk az orosz hírforrásokat is, hogy nehogy halljuk, hogy mit mond a másik fél, csak azt halljuk, amit Ursula mond. És hogyha valaki ellen mer szegülni Ursulának, mondjuk az Orbán színész, akkor azt még jobban mócsároljuk be. És ez nem arról van szó, hogy Orbán fehérkalapos vagy nem fehérkalapos. Nem vagyok se Fideszes, se semmilyen párti, sőt, kifejezetten én úgy gondolom, hogy Orbán Viktor a mi hazánkat, a mi országunkat a nyomor szélébe és a kiszolgáltatottság kellős közepébe sodorta. Szóval onnan számítva, hogy elment az orosz utolsó orosz katona is Magyarországról, amikor voltak gyáraink, amikor volt mezőgazdaságunk, amikor volt termelésünk, és Oroszország nagyon jó partnere volt Magyarországnak, mert mindig mindent megvett Oroszország Magyarországtól. Szóval volt exportunk, ma mink van. Van egy német Audi gyárunk, meg van egy épülőbe lépő, meg pár felépült akkumulátorgyárunk, de nincs termelésünk, nincs mezőgazdaságunk, nincsenek gyáraink, a cukorgyáraink, mindenik, nincsenek már magyar, az igazi magyar, nézzétek meg az összes csokoládét, ami magyar csokoládé volt, az utasellátó, ö, ezek mi volt, a régi csak, mind megszűntek, vagy mind horroráron vannak, és egyiket sem már Magyarországon gyártják. Már egyiket sem Magyarországon gyártják. Szóval azért érteni kell, hogyha azt mondom, hogy Orbánnak most nagyon igaza volt az Ursulával való vitájában, és jó beolvasott neki, akkor ez nem azt jelenti, hogy én Orbán párti vagyok, és azt gondolom Orbánról, hogy ő fehér kalapos, mert nem gondolom azt, hogy fehér kalapos, adja vissza az alkotmányunkat, adja vissza a alanyi jogainkat az embernek, hogy joga legyen az embernek egészségügyi ellátásra, nyugdíjbiztosításra, stb., mert ezt is többek között kivették ugye az alaptörvényből, magát a szavakat, szóval már nem jár, már nem alanyi jogon jár, törölje ki valóban, ne csak dumáljon a gender témáról, hanem tiltsa be az óvodákba az olyan mesekönyveket, ahol így is úgy is becsempészik ezeket a meleg, meg egynemű, meg azt se tudja milyen nemű már magát mesekönyveket. Szóval, hogy azért látni kell, hogy Orbán Viktor nem azért lett a fényre hozva, mert ő fehér kalapos, hanem ő azért lett a fényre tolva Trump által. Trump ugye éveken keresztül dicsérte. Most már nem annyira dicséri, ugye? Mert Trump is azt mondja, Orbánról, hogy hát csalódott benne, Trump csalódott vagy Orbán Viktorban, mert hogy üzletel a kínaiakkal. Szóval megvan ez az egész játszva, nem kell ezt véresen komolyan venni. Se azt, hogy mit mond, se azt, hogy mit csinál, se azt, hogy ki mit mond, kiről, mikor. Mindenkinek üt az órája, mindenkinek eljön egyszer az órája. Lásd az angol királynő. Beszélünk már róla? Nem. Pedig éveken keresztül arra vártunk, hogy most már mikor nyugasszák már ki. Aztán most már eltelt 2 év, amióta szegény eltávozott, nem érdekel már senkit a téma se. Szóval, hogy Orbán Viktor se lesz örökké az ország vezetője, én úgy gondolom, hogy ez a Magyar Péter, meg az összes többi, az is egy katasztrófa. Szóval, hogy
és az emberek most neki hisznek, meg elhiszik, hogy ő talán másmilyen, nem másmilyen, ugyanolyan. Amíg ő bemegy egy üzletbe és a kártyás fizetést részesíti előnybe, addig ő megtagadja azt, ami az alanyi jogunk lenne, és mondjuk, amit pont Torockai László mondta, hogy be kéne venni az alkotmányba, hogy a készpénz használata az a magyar állampolgárok joga. Hogy joga legyen minden magyar embernek készpénz használatára. Ne tehessék azt meg velünk, akár a multik, akár a külföldi befolyásra, ne tehessék azt meg az emberrel, hogy eltörlik a készpénzt, és a készpénzt, mert onnantól kezdve, ha nincs készpénzünk, akkor megint csak nem vagyunk függetlenek. És beszélhet Orbán Viktor a szuverenitásról, meg a magyarságról, meg a magyar értékekről, meg a magyar szellemről, olyan dolgokban megy bele, ami pont elveszi a szabadságunkat. Apró dolgok, de mindennapi dolgok. És hogyha most engem mondjuk ezért a podcastemért itt törölnek a YouTube-ról, akkor az megint azt fogja bizonyítani, hogy elvették a szabadságomat abban, hogy én kimondhassam azt, amit én gondolok. Szóval, és ezt is tudjuk, hogy a cenzúra az óriási volt a közösségi médiákban éveken keresztül, most egy kicsit enyhült, de amúgy most is ugyanúgy van. Szóval ö, ezt kéne az embereknek megérteni, hogy ö, most van itt az ideje annak, hogy megküzdjünk azért, hogy szabadok lehessünk. Mert nem vagyunk szabadok. Addig, amíg különböző korlátok közé zárnak minket, addig, amíg nincs saját termelésünk, nincs saját termesztésünk, nincs saját semmink, és nincs gázunk, mondjuk szerintem földgázunk is van a magyar földünk alatt, de mindegy, vegyük az oroszoktól a gázt. Mi a probléma ezzel? A Gesarának, ami az új világnak az új kereskedelmi törvénye, annak az az alapja, hogy fair trade, fair kereskedelem, hogy minden ország azt adja el a másiknak, amilyen van, és az az ország veszi meg, amilyen pont nincs. És így zajlik a világkereskedelem. Nem úgy, hogy mindent Kínába gyártunk, és már minden Kínába gyártódik, és Kína veszi át a gyártás uralmat a világ fölött, hanem minden ország gyárt azt, ami neki jó, amiben ő jó, amiben ő tud tevékenykedni. Szóval, hogy ezt valahogy az emberek nem értik, és óriási nagy probléma, hogy ki lehet hívni nagyon sok embert így az utcára, különböző rendezvényekre, meg ilyen-olyan alkalmakból kifolyólag, de ott nincs erről szó, hogy emberek, rabszolgák vagytok, nem vagytok szabadok. Nincsen lefektetve, még az alapjogaitok sincs. Ja, az alapjogba, vagy mibe, ebbe a alkotmány helyettesítő fecnibe, igen, le van írva, hogy Magyarországon az apa az férfi, az anya az nő. Na, ehhez van jogod. Mi van? Szóval ez is az abszurdumnak az abszurdumja, hogy le kell írni már most 2024-ben Amerikában is, meg Magyarországon is, csak Amerikában nincs leírva, Magyarországon le van írva, de amúgy abszurd, hogy le kell írni, hogy az anya az nő, az apa az férfi. De ez legalább le van írva Magyarországon, ehhez jogunk van. A, ö, de hogy még mihez van jogunk? Hogy a víz fogyasztásához alanyi jogunk kellene, hogy legyen. Az áram fogyasztásához alanyi jogunk kéne, hogy legyen. Nem fizetni érte horror összegeket, és ezt annyira nem értik az emberek, hogy mi akkor ingyen élősködők akarunk lenni. Nem! Vannak olyan technológiák, ami a szabad energiát biztosítja, és biztosítja a vizet, biztosítja ö, az áramot, a napfényt, a mindent, szóval, hogy én értem, hogy a tudatlanság az a tudatlanságból kifolyólag nagyon sok ember nem is mer ebbe az irányba gondolkodni. És Trumpot egy bohócnak tartja. Szóval, de csak azt tartja Trumpot egy bohócnak, aki nagyon-nagyon tudatlan. Aki nem hogy
nem olvasott utána, még egy beszédét sem hallgatta meg. Szóval hallott valamilyen médiában, valamilyen tévéadásban, valamilyen elemzőnek a dolgát, aztán kész. És most érdekesen alakul ugye ez hogy Európában hogyan tekintenek a magyar politikusokra, akár a Szijjártó, akár az Orbán, mert ugye nagyon negatívan tekintenek rájuk. Nem csak azért, mert orosz barát, meg Kína barát, hanem azért, mert Trump barát is, és hogy Trumpot nagyon pártolják az Orbán kormány, és nagyon várják, hogy ők legyenek hogy Trump legyen az elnök, és ebben is egyetértek Orbán Viktorral. Én is nagyon várom, hogy Trump rendet tegyen, és elnök legyen, és jobb életünk legyen, vagy legalábbis lehetőségünk legyen a jobb életre. Szóval itt ezt kell megérteni. Trump se tud csodát tenni. Nem Trump lesz a megmentőnk, se az amerikaiaknak, se nekünk. De egy jobb élethez sokkal nagyobb esélyünk van, mint egy Kamala, vagy ilyen Ursulák, meg társaik. És ez nagyon sok ember tudatáig nem megy át. Minden esetre szerintem egy nagyon nagy jó show lesz ez az amerikai választás. Én nem mennék arra fogadni, hogy november 5-én vagy 6-án hajnalban lesz eredményhirdetés. Szerintem nem lesz, de meglátjuk. Ne úgy legyen, nyerjen a Trump nagy fölénnyel, és akkor folytatódjon a show. De nem egyszerű az emberek teljes kondicionálását átfordítani. Látjátok, évek óta zajlik ez a folyamat. Most már 8 éve lassan. És még mindig nagyon sok mindent nemhogy meg kell változtatni, hogy most törvények, meg különböző iparágak, meg szekciók, meg kitakarítani, meg stb. Szóval nem csak ez, hanem az emberekben a, a, a gondolkodás formát egy kicsit átbillenteni. Mert nagyon sok ember amúgy egyre többen ugye reményfosztottak. Nagyon sok ember Magyarországon is nem lát jövőt, hogy itt nincs jövő. Nagyon sok ember meg van rémülve, hogy Magyarországot is eléri ez a háború. Pedig miért érné el? Szóval, hogy de hát az, hogy most ki hogyan gondolkozik, az nagyon sok mindennek az összetevője, az nem csak a jelenlegi tudástárától függ, az attól is függ, hogy nevelkedett, hogy mit szokott meg, hogy szokott meg, milyen a jövőképe, mennyire pozitív típus, mennyire bizakodó típus, vagy mennyire pessimista típus. Szóval nagyon sok mindentől függ, hogy az emberek miért olyanok, amilyenek. Ö, Biztos úgy lesz, ahogy lennie kell. Én ebbe hiszek, és mivel én személy szerint, meg te is, aki most engem hallgatsz, mi személy szerint nem tudunk mit csinálni egy ilyen témába, egy ilyen világszínvonalú témába, hogy most választások, vagy orosz gáz, vagy milyen gáz, vagy mindegy. Szóval mi ebben nem tudunk konkrétat semmit lépni, ezért csak az marad, hogy békét megtalálsz magadba, egy belső békét, hogy elfogadod azt a helyzetet, azt a külső helyzetet, azt, ahogy van, de nem hagyod, hogy rád olyan negatív hatással legyen. Mert amikor hagyja az ember, hogy negatív hatással legyen rá akármilyen hír, vagy intézkedés, vagy bevezetett új dolog, ott csökken az ember, az egyén esélye a jobb jövőre, hogyha borulátóbb lesz az ember. Muszáj úgy tekinteni a jövőre, hogy jobb lesz. És hogyha még mindig nem lesz jobb, akkor el kell fogadni, meg mi konkrétan nem tudunk mit csinálni. Szóval, hogyha a többség úgy gondolja, ahogy, akkor én azt is elfogadom. Hogyha a többség sík hülye, akkor én elfogadom, hogy akkor legyen úgy, ahogy ti akarjátok, és szenvedjetek jó nagyot.
Én is bele fogok tartozni, tudom, de én legalább tudatosan fölkészülve élem a mindennapjaimat, ő meg nem készül föl semmire, mert egy hétnyi karája nincsen. Jövő héten meglássátok megint, 23-án be lesznek zárva az élelmiszer boltok, 22-én meg lesznek rohamozva. Ez a megszállás amúgy. Egy mondat erejéig ez a megszállás, amikor a magyarok ünnepek előtt megszállják a közérteket, és kifosztják, és ott nem marad semmi a polcokon. Na, ez a megszállás. Magyarországon azért nagyon-nagyon-nagyon sok minden itt maradt, és nagyon sok minden épült, miután kimentek az oroszok. Szóval fölhozták most megint ezt a témát, csámcsognak rajta elemzők, aljas módon megtévesztik az embereket, ö, orosz ellenességre buzdítják, orosz gáz ellen, orosz áz ellen, bármi ellen. Szóval, hogy persze, hogy nem fehér kalapos az Orbán. Na de azért azt nem lehet figyelmen kívül hagyni, hogy van olyan, amiben igazat mond. És hogyha valaki globálisan tekint így a politikusokra, és látja, hogy ki van cserélve, színész helyettesíti, stb. Szóval, hogy ez az egész cirkusz, ez az egész színjáték a színpadon, hogy ez miről szól, akkor azt is tudja, hogy Orbánnak most ez a szerepe. Hogy most ő Trump párti legyen, meg közben orosz párti is, meg közben kínai párti is, meg hogy ide is, oda is, amoda is, mindenhova helyezkedjen. Ez a szerepe. Fogadd el, ezzel nem kell fölháborodni, meg nem kell ezen bicskanyitogatónak lenni, szóval, hogy ez a mi irányításunkon kívül esik. Erre nincs ráhatásunk. Amire ráhatásunk van, az az, hogy mi ezeket a dolgokat hogyan reagáljuk le, hogy mi hogyan érezzük ettől magunkat. Rosszul, vagy semlegesen, meg se érint. Nem érdekel. Vannak, amik minket is érintenek, persze, most nagyon Magyarország nagyon nyomatja ezt a digitalizálást. Na, a digitalizálás az megint a szabadságunk megfosztása lesz. Az megint ugyanaz. Úgyhogy szerintem érdemes kicsit lazábban hozzáállni ehhez az egész világ politikai témához, nem kell ebből akkor ügyet csinálni, mert úgyis minden úgy lesz, ahogy lennie kell, és azt majd csak utólag fogjuk megtudni, hogy ez miért kellett, hogy így történjen. Mert utólag mindig kiderül, hogy hát lehet, hogy így mégis jobb volt. Nem is volt az olyan szörnyű. És ki tudja, lehet most éljük fénykorunkat, lehet most vannak a legjobb éveink, mert lehet, hogy 10 év múlva még rosszabb lesz, ki tudja. Szóval, hogy nem szabad borulátónak lenni csak azért, mert most tudjuk, hogy tényleg valódi igazságtalanságok, szörnyűségek, bűncselekmények történnek a világba, attól még valahogy nem szabad, hogy reményfosztottak legyünk. Mert hogyha elveszíti az ember a reményt, akkor tényleg annyi, akkor nincs tovább. Köszönöm, hogy meghallgattatok, iratkozzatok fel a csatornánkra. Hamarosan jövök egy következő podcasttel. További szép napot, szép estét, akármikor is hallgatjátok ezt a podcastet. Sziasztok!